volt aztán egy isteni tornatanárunk, Békefi Laci bácsi, alias Bőrhaj. Egyszer emlékszem, hogy bemutatott egy szekrényugrást, ami hát nem sikerült résmentesen. Ugye valahogy ugye a közönség bárcsak ilyen, hát erre emlékszik. Hát, hogy a fejbőre milyen szint öltött, azt nem részletezném, az már ilyen mély padlizsámba ment, tehát már tulajdonképpen a püspöki konferenciára is befért volna, birétum nélkül. És a leugrásnál a szolgálatit rettenetesen beverte, de nem ordított, pedig ez lett volna a logikus, csak így a ajkát markolva. Szerintem a könnyeivel is küzdött, pedig frontot járt ember volt, de ő ebből is tudott ugye szószéket fabrikálni, mint Dimitrov elvtársa vádlottak padjából. Ezeket írjátok föl, jó, otthon ezeknek utána lehet nézni, tehát írjátok Dimitrov elvtársa, jó, tehát szószék. Na, birétum, tehát elhangzottak azért ilyen dolgok, mert tudod, nem tudod mit beütni, nem lehet mindig a pont hút. Érted? Tehát kell valami változatosság is, ugye? És nagyon jó dolog ez az információ sztráda, de ha nem tudod, hogy mit kell beütni, akkor baj van. Ő azt mondta, hogy látjátok, pajtások, kétszeres óvatossággal kell végrehajtani a gyakorlatot. Volt egy drága osztálytársunk, Polgár Sanyi, ilyen cérna vékony volt, Bőrhaj nagy favoritja, főleg magasugrásban. Hát megfelelő széljárásnál Polgár Sanyi ide kifutott, tisza tordacipőbe. Egyébként ő a klotnadrágot hordta is a gatya alatt. Tehát azért ez egy nagyon lényeges elem. És miután az apjától kapta ezeket a másodrendű frissességű tornadadrágokat, ezek irdatlan méretűek voltak. Tehát, hogyha jó széljárásba a Polgár Sanyi nekifutott, akkor a szél alá kapott a gatyesznek, és nemhogy átvitte a magasugró lécet, hanem átlendült a kerítésen, ami elválasztott minket attól a körödháztól, ami pár évvel olyan sikeresen leégett. Ugye, tehát ez az ennek a hátsó része. Volt aztán egy isteni osztályfőnökünk, ugye én hatodiktól jártam koedukáltan, és 6-7-8 az egy tiszta fiú osztály volt, amikor gyakorlatilag a hatodik kerület összes problémás krapekját odarakták be. Egy bányászból lett isteni földrajztanár, Gerőcs tanár úr vezetésével, aki 1526 mm volt, de úgy csühött minket, mint a répát. És ezt minden szülő értekezetben az édesanyák megköszönték. Tehát köszönjük, tanár úr, én nem bírok a gyerekkel, de a tanár úr tud ráhatni. Persze, bin! Voltak az osztályban már magasabb gyerekek, azokat így felugrálva csühölte. Volt Kazi Dezső barátunk, akinek 5-1-est adott egy földrajzórán. Mert azt mondta, hogy atlasz van, nincs, 1-es. Munkafüzet van, nincs, 1-es. Ha munkafüzet nincs, akkor házi feladat sincs, 1-es. Földrajzkönyv van, nincs, 1-es. És gyorsan lefeleltette, 1-es. Majd meg is pofozta. És akkor már, én nem azt mondom, hogy ez helyes, én csak mesélek, hogy ilyenek is voltak. És Kazi akkor már lerakta a szemüvegét, és így védekezett, ugye, mint ahogy most hallhattuk az olimpián, hogy az orosz kemény mag, akik előtte kiképzőtáborban voltak, ilyen 100-150 fős kemény mag a foci EB-n, nem az olimpián, hülye vagyok, foci EB-n, ők cseréplécet ragasztószalagoztak az alkarjukra. Isteni! Hosszú íjink, senki ki nem szúrja, de marha jól felveszi a gumibot ütéseket. És Kazi így hátrált, és mondta neki, hogy nincs joga verekedni. Mi? Nincs joga, bim! Nincs joga, pif! És 10 év múlva még vastagon a bolsevizmusba, Dezső barátunk a hágai bíróság egy kitűnő jogi szakértőjévé nőtte ki magát, ami már itt ugye kicsiben megmutatkozott, úgyhogy azt kell mondjam, ezek a pofonok hasznosnak bizonyultak, mert Gerőcs addig pofozta, amíg hágai jogi szakértő nem lett belőle. Na kérem tisztelettel, befejezésként még két kedves ötvös tanáromat említeném. Az egyik Bánhegyi tanár úr volt.
Bánhegyi tanár úr soha a rendszerről semmit nem mondott, de maga volt a két lábon járó rendszer ellenesség. A frizurája, a fekete notesze, a fehér vasalt köpenye, a recsegő csináltatott cipője, minden az aranykeretes szemüvege, minden arra utalt, hogy ami körülvesz minket, attól ő némi távtartással gondolkodik. Reggel 7:30-kor már benn volt, téli reggel, és a bunzer égőt bekapcsolva melegítette a kezét. És a noteszét, ugye? Tehát ami így, ha pásztázott, hát ott olyan csend volt, hogy az elmondhatatlan. Egyébként ő magyar, latin, angol, görög szakos tanár volt eredetileg, csak hát a kommunizmusban úgy gondolták, hogy helyesebb, ha kémiát tanít, de azt is megtanulta írtó gyorsan, tehát kémia, ja, ez az, jó, jó, és akkor nagyon érdekes dolgokat mesélt, és gyakorlatilag advent első vasárnapjáig mindenki le volt zárva, ment a bunzenégő, és akkor angol versek, irodalom, Krúdy szokásai, tőle tudom, hogy Vajda János a vizeletét a szekrény tetején gyűjtögette befőttes üvegekbe. Hát ez egy gyereknek, nem? Hát ez azért érdekes dolog. Na, kérem szépen, akitől még nagyon sokat kaptam, Sárközi Péter tanár úr, aki a Római Egyetem magyar tanszékének most már emeritus professzora, és hogy milyen két nagyszerű találmánnyal mutatott rá néhány irodalmi dilemmára, amikor a Flaubert Bovary-né című műve került terítékre, akkor azt mondta, hogy hölgyeim és uraim, a szerző neve Flaubert, a Flaubert az a puska. Már nem értik. Volt egy olyan puska, úgy hívták, hogy Flaubert puska. Hát lehet, hogy nem olyan jó, én többet vártam ettől, meg kell, hogy mondjam, sőt, mint látták, én ezt egy ilyen szinte vége poénnak tartogattam. Na mindegy, a másik, amikor a bánkbáról volt szó, azt mondta, hogy a mű címe Bánk Bán. Ugye, mert nagyon sok gyerek úgy mondja, én is, hogy Bánk Bánk. Tehát mindig csak úgy láttam a könyvespolcon, milyen hülyeség ez a Bánk Bánk valami. Mert sem vagy ízé olyan ilyen hangutázó, vagy nem tudom. Tehát azt mondta, a mű címe Bánk Bán, a hős neve Bánk, a foglalkozása Bán. Mint hogy én vagyok, Sárközi Péter, magyar tanár. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Hát kedveseim, csak vért, verítéket és könnyeket ígérhetek, ahogy Sir Winston Churchill jelezte ezt ugye a háború küszöbén, vagy kicsit már bent a háborúban. Ugye hát ez valószínűleg egy fejezet lesz a Hajlott korban megőrülő férfi panaszai című ciklusból. Tehát ahogy fogynak az évek, az ember így próbál ilyen gyerekkori vágyakat megvalósítani. Na, a dolog lényege, hogy úgy estem bűnbe, hogy itt egy kedves színész kollégám, Kaszás Gergő, lelkesen és rendkívül plasztikusan mesélt arról, hogy milyen az Ascoti lóverseny. Hát kérem tisztelettel, ez Londontól 40 kilométerre van, ezt minden évben egyszer rendezik, 1717 óta. Szóval Angliában, szóval tulajdonképpen egy mondatban összetudom foglalni a mondani valómat, hogy micsoda rettenetes erő a tradíció. Tehát, hogy 1825 óta ezen a napon és a következő négy versenynapon a mindenkori királynő és kísérete elvonul a páholyok előtt, különböző ilyen humoros hintókban, a befogott lovakon is ugye ülnek ilyen, ezek windsori szürkék, megtudtam, ez egy külön fajta, tehát ezt önöknek még ilyen kérdőjelesen mesélem, de legközelebb már szatodod így a windsori szürkét, tehát mindig ezt csináltam egész életemben, hát egy iskolában is, az első szünetben hallottam valamit, azt a másodikban már úgy tudtam elmesélni, mintha értenék hozzá. Úgyhogy relatíve gyorsan föl tudtam szipkázni ezeket az információkat. És hát ezen az eseményen vettünk részt, Gergő teljesen behülyített minket, és az érdekessége, hogy három barátommal mentem, és ezt már szervezzük február óta. Kérem szépen, és azért is jó így már februártól valamit tervezni, mert akkor lehet így telefonálni. Hogy neked van ilyen csatlakozód, ugye, mert Angliában semmit nem lehet bedugni.
Ugye kell ilyen bedugó, ilyen konnektor adapter, vagy vehetsz a szállodába 5 fontért, de mi 8-féle adapterrel érkeztünk, plusz egy forrasztópákával, 2 transzformátorral. Tehát tekintve azért, hogy az életünk nagyobb részét a kádárizmusban éltük le, tehát arra ne számítsanak, hogy a történetnek az lesz a végkicsengése, hogy sikerült ugye elegáns embereké maszkírozni magunkat. Na most a dologban az az érdekesség, és hogy milyen a barátság, hogy a 4-ből egyedül én voltam itthon lóversenyen, de nem is túl sokszor. Ugye voltam ügetőhajtó, de például ügetőverseny Angliában nincs is. Tehát azt teljesen komolytalannak tartják. Tehát olyat szeretnek, hogy a zsoké ül a hátán, ugye az a galop. Tehát itt kizárólag ilyen versenyek vannak, hangolt elivérek egy kis arab beütéssel. Na mindegy, nem részletezem. Tehát itt még azt is megérinti a minőség, aki egyébként nem lóőrült. Tehát itt vannak a világ jelenleg futó legjobb lovai. Kész, passz. Na most mindenre lehet fogadni, mert az angolok fogadási mániába szenvednek. Tehát fogadni lehet arra, hogy kik fognak még ülni a királyi pár hintójába, kik fognak ülni a következő hintóba, milyen színű ruhája lesz a királynőnek, és milyen színű lesz a kalapja. Hát Bözsi fölnyomott egy olyan narancssárga kalapot, hogy eldobod a bikinidet, még élénkebb, mint a láthatósági mellény. Tehát egy ilyen barom élénk, de nagyon jó volt, mert tényleg lehetett is látni, és hát mégis ott álltunk 4 hülye, félig párás tekintettel, az őrült angolok éneklik a God Save the Queen nevezetű himnuszukat, és elvonul a királynő, és csipázzák, mert ez egy ilyen intézmény, és lelkesek. Na kérem tisztelettel, hát ugye van dress code, ugye hát ezen is sokat feszegtünk, van a Royal Enclosure, ami a királyi környezet. Hát oda nem. De oda jegyet se lehet venni, oda csak meghívnak. Na ott mozognak ezek a cilinderes, zsakettes csávók, ilyen szürke mellén, csíkos nadrág, fekete zsakett, vagy szürke zsakett. Nem tudtam rájönni, mindenki kicsit másképp volt öltözve, a Fülöp is, de úgy nagyjából mind ilyen zsakettes jellegű emberek. A mi részletünkből el lehetett ezelőtt sétálni. És gondoltam Pepével, aki egy ilyen középszürke voröltönybe izzított, egy nem teljesen hibátlan nyakkendővel, hogy csak úgy oda megyünk, ugye, mert a magyar mindig azt hiszi, hogy hát csak úgy bekuksizunk. 6 méterről így nagyon finoman a dormen. Ja, rádióban vagyunk, tehát nagyon finoman, így a kezével mondta, hogy csendesedjünk le. Tehát így bólogatott a kis tenyerével, és mondta, hogy további támadásokat ne tervezzünk. Na most hát kérem szépen, nagyon jól csináltuk, mert az egyik napon voltunk ebben az elegántosban. Na most ugye, mit csinálunk? Azért, hát iszonyú pénzt el lehet költeni. És hát nem akartunk annyi pénzt elkölteni, abban a részlegben, ahol mi voltunk, ott kínálnak ilyen 260 fontos, könnyű, háromfogásos ebédet, tessék egy kicsit beszorozni, és mondtuk, hogy hát mi ebben annyira nem vennénk részt. Tehát miután időbe indultunk, szállodával szembe adjesszeltünk a Tesco-ba, és 6 darab ilyen háromszögletű szendvicset magukévá tettük. Nekem van egy ilyen kis kézitáskám, abba betettük, plusz ilyen fél literes ásványvizeket, amiket jól behűtve vettünk. Így összekészültünk, mentünk a kis retiküljeinkkel, relatíven normálisan felöltözve. Én vittem mellényt is, mert fáztam, de a mellényt már begombolni csak úgy tudom, hogy a mellény között már ilyen lukak vannak a kis hengeres testemtől, de azt mondtam, hogy a beengedőnél így behúzom. Tehát, hogy nehogy. Egyébként az az érdekes, hogy végül is akárhogy mész oda, nem szólnak. Csak nem mész oda akárhogy. Tehát ez a vicc. Tehát nem azért nem mész oda, mert tilos, hanem azért nem mész oda, mert ahol mindenki öltönyben van, ott rosszul érzed magad, ha te fürdőgatyába vagy. Hölgyeknek nadrág engedélyezett, de csak hosszú. Tehát például a short nem. Na kérem tisztelettel, beszálltunk a vonatba Paddington Stationnél, és én mindig az angolokat rá akarom venni, hogy egy picit a báti véges angol nyelvleckéből frissítsék fel ismereteinket, mert hát semmi nem úgy van. Ugye mi azt hiszük, hogy a Paddingtont azt úgy kell kiejteni, Paddington vagy Paddington. Nem, Paddington. Paddington, ez ilyen londoni. Paddington, mint a Tuskó lenne. Paddington. Paddington, mint a Horgyula mondtana. Paddington. De nem. Na elég az hozzá, ezek így mondják. Hát mondom, jó van. Na hát kérem tisztelettel, kedves férfi társaim, képzeljék el, hogy belépnek egy vonatba, ahol csak fodott kajás kosaras, kalapos,
nagymintás virágos testre szabott ruhás, olyan magas sarkú cipős hölgyek óriási kalap fantáziákban ülnek, hogy belépsz és sírsz. Tehát én szerintem minimum kétszer annyi nő volt kint a versenyen, mint amennyi férfi, mindenki kiöltözik, a csajok már a kis pezsgőt, kis műanyag pohár, már a vonaton pezsgőzgetnek, helyszínen is lehet kalapot bérelni, ha valaki elfelejteni 50 fontért, úgyhogy inkább érdemes otthonról vinni, mert a legdrágábban 15 fontra becsültem, de rendkívül fantázia gazdag kalapok, és hát kedves nőtársaim, szóval, hát sokszor el szoktam mondani, most ezt nem fogom nagyon mondani, mert azért az elegáns rész előtt, hát azért ott olyan gazellák vonultak, hogy a csípőmagasságuk az én szemmagasságomba volt, és csak ilyen száraz szája, még nézni se nagyon mertem. Tehát valami hihetetlen elegancia, és ez a módban felnőttség, és ez a tempó, és nem tudom, de hát ez egy világbirodalom fővárosa volt valamikor. Egyébként a világbirodalom elvesztését azt jól viselték, mert a mi Trianonunk az ahhoz képest egy Thea délután, hiszen ők a fél világot vesztették el, ugye, és még mindig ott vannak, ugye, ezek között a díszletek között, a tradíció. Na hát szóval ez a csivit csoport, ez önmagában isteni. Na most, drága hölgyeim, az angol hölgyek ugye eltekintve azoktól, akik nem, hát szóval a szépség külsődleges accessoáriaival rendkívül szolidan vannak felvértezve. Tehát nem azt mondom, hogy az egyiknek ló volt a nagyapja, a másiknak denevér. De hát ezt politikailag korrekten úgy mondják, ugye, mert nem lehet mondani, hogy rondák, mint a Volokalanszki országút erős gépágyú tűzben, hanem azt lehet mondani, hogy aesthetically challenged. Ugye, hogy esztétikailag kihívásokkal küzdenek. És kérem szépen, itt irdatlan kuffereket láttunk. Tehát előttünk ült egy nő csipke ruhába, ilyen rabcsák. Szegény ugye, akinek két ülése volt a parlamentben, Isten nyugosztalja. Szóval rabcsákos alváz. Mentünk egy ilyen 10 perc séta a lóversenypálya, ami ma is a királyi család tulajdona egyébként, well, és mentünk, és hát gyakorlatilag egy Steinway szalon ment előttünk, mert ennyi zongora lábat én még az életbe egybe nem láttam. Lehet, hogy volt egy-két Bösendorfer is, de hát gyakorlatilag egy Steinway szalon volt, leírhatatlan, de mindenki. Már a vonat végés, sminkigazítás, mit tudom én, és a legnagyobb valagú csajok is olyan magabiztosan jazzeltek a 24 centis sarkukban, irdatlan virágokkal és minden egyebekkel, és erre mondta az egyik haverom, na látod, ebből lett az angol világbirodalom. Ugye? Na kérem tisztelettel, elnéztem a krapekokat. Hát szóval nálunk is baj van, ugye, tehát van ez a, én úgy hívom, hogy ez a segnéküli generáció, tehát aki ilyen horpat, és még le is húzza a nadrágját, szóval valami rettenetes, érted? Vagy az anyja nem szoptatta, vagy a robébi, vagy a robébi fönnakadt neki, szóval rettenetes volt, és mind ilyen vinyoga, ilyen csőnadrágba, ilyen fölnyírt friszkó, izé, és mondom, hát ezeknek kell megtámadni ezeket a zongoralábú donnákat. Hát mondtam, legyen ez már az ő problémájuk. És akkor egyszer csak így nézelődünk így magunknak körbe, csak hogy mi a tradíció, ott van szemben egy kórház, úgy néz ki, mi nálunk egy ilyen klinikai tömb, egy kicsit mondjuk vidámabb, tehát nem ez a Ferenc Jóskás tégla, Ferenc József puritán ízésének megfelelő téglacuc, és egyszer csak ki van írva, hogy ebben a kórházban, a jobboldali második emeleti ablakban fedezte fel Sir Fleming a penicillint. Wow! Két sorokkal arrébb van egy kocsma, Sir Fleming, ahol valószínűleg a penicillin is olcsóbb, tehát nagy diszkant van. Na, hát kérem szépen, a lelátók és a pálya között, ott először nem értettük, jönnek idegesen ilyen kofferes, ilyen guruló kofferes figurák. És akkor elkezdenek barkácsolni, és akkor azt kirakják, fölcsapnak egy ilyen nagy táblát, egy elektronos táblát, mindenkinek van csatlakozója, ez is meg van szervezve, ezek a bookmakerek, a booking. Tehát van központi fogadás is, és van. Na most tudni kell, hogy én ugyan láttam már lóversenyt, de nem tudok fogadni. Tehát életemben nem fogadtam. Tehát ez a része engem nem érdekel. Tehát Budapestről elindul négy gyári hülye.
kezdődő cukorbetegség, szuszogás, rossz életkilátások, úgyhogy most majd együtt vegyünk el egy ilyen gasztroenterológiai checkingre, ugye. Na elég az hozzá, bukik, és én nem akartam fogadni, szóval engem nem is érdekel, meg mit tudom én, azt majd később mesélem el, hogy az egyik barátunk az fogadott. Hát elmesélem most, hát most mit. Ő se fogadott soha életében, sőt lóversenyen se volt, de a szűz kéz. És megfogadott 5 fonttal, ez a minimális tét, a bukinál megfogadott egy 8-as számú lovat, és bejött. Hát azt a boldogságot, ami még ránk is hárult, mert gondoltuk, hogy ezt az összeget azonnal tudatmódosító szerekbe fektetjük, tehát hirtelen mondjuk a betervezett likviditásunk az egy picit javult. Zsolti jön el a 27,5 fontjával, azt mondja, hát mindent meg akarok tudni a lovamról. Tehát hát nem is volt még életében lóversenyen, ugye? Ja, azt tudjuk, hogy a páb az milyen szóból ered? Most tudtam meg. A publicból, hogy nyilvános, nem nyilvános ház, hanem hogy public, hogy oda elmész és public vagy és beszélgetsz, ugye? Mert az angol kocsmában nem az a cél, hogy rövid úton olcsón lerészeg egy egyedül és senkivel se beszélgess, és nézzél magad elé, mint a hülye, hanem hogy társaságban információt cserélj, meccset néz, Írországban ugye nézik ezt a hurling nevű teljesen számukra értetetlen vagy nehezen értető játékot, és ha közben egy-egy társuk egy picit többet fogyaszt, én voltam Írországban, éjfélkor mindenki megfogja a kezét, eléneklik az ír himnuszt, és senki nem akarja visszafoglalni Erdélyt, tehát teljesen rendesen, teljesen normálisan a helyén van, és akkor jön egy-két ilyen ittasabb ember, azt így megtartják, mint az elefántok. Ugye, mert azt tudjuk, hogy a beteg elefánt, ha lefekszik, a saját teste összenyomja. Tehát ezért az elefántok körbeállják az elefántot, és tartják. De ugye, és így megfogják, és szépen a kocsma klozettjáig, ugyebár, eldeliverálják. Befejezésként egy figuráról szeretnék beszámolni, akit én már odafele kiszúrtam a repülőtéren. Volt egy ilyen 8-as sárja, hát nekem minden hülyének be kell szólni, mondom, pont jó, mert fel is tudja magát akasztani. Szóval én nem nagyon szeretem ezt a 8-as szálat, meg sok mindent nem szeretek. Júj, ez a tetoválás, ez borzasztó, mindenki tetovál, ezek a nagyseggű nők is, rettenetes. És olyan helyeken láttunk tetovációkat, mikor bekötötték a cipőjüket, hogy ezt nem is részletezel, és a piknikpokrócról most nem is beszélnék. Na mindegy, hát szóval zárójel bezárva. Na, már odafele kiszúrtam ezt a figurát, isteni volt, 8-as sája volt, mondom, fős ugye meg akartak aztán, de nem derült ki, hogy érti vagy nem érti. A csávó beült, ugye előttem pont ráláttam, a ülés zsebbe kapásból 10 darab túró rudit így bekészített. Á, mondom, honfitárs megy a diaszporába, mondom, ismerjük ezt. Elkezdett a laptopján nézni valami középfajú akciófilmet, és ez alatt betolt 8 túró rudit. És mikor a 8-at tolja, akkor így összeakadt a tekintetünk, hogy te kis huncut, azért neked is kéne már egy személyjegyző. Tehát nem állsz úgy, hogy most 8 túró rudit be kéne tolni, és akkor röhögött. Beszélgettük, a következő derült ki, hogy ő egy totál angol. Tehát a mi Angliából ilyen birkás vidék, kövek, izzén. És akkor, hát mondom, azért 8 túró rudit betetszett tenni, azt mondják, csak 6-ot. Jó, mondom, kiderült, hogy tök angol a pali, 80-as évek óta jár Magyarországra magyar tanulni, a Debreceni Nyári Egyetemre, majd amikor szállunk le, elteszi a két maradék túrórudit, és csak annyit mond, trabi szóda is van. Köszönöm szépen! Köszönjük kívánok, köszönjük szépen! Hát nálunk úgy alakultak a dolgok, hogy ez az év a lyukak éve. Kezdődött avval, hogy 20 évvel ezelőtt azt gondoltam, hogy már nem építenék újabb fürdőszobát, hanem legyen öntött vaskád, amit nem olyan egyszerű beszerezni. Akkor még a kecskeméti kádgyár valamennyire működött, a megváltó, rendkívül profán kontextusú emlegetése közepette herepálasztó 40 fokba beródoltuk 4-en a másfél mázsás öntött vaskádat. Tavaly, pontosabban idén, télutón, ülök a kádba, és nem telik. Bejön nőm, azt mondja, lyukas a kád. Mondom, hát végtagjaitól fosztalak meg kisítőségért, defetizmusért, sortőzben részesült, tehát ez egy öntött vas kád. Hát ez nem tud kiukadni. Mondom, mi van a lefolyó, vagy túlfolyó, vagy mi történik?
nézelődöm, és ilyen kis barnás morzsalék, ami máskor is szokott lenni a kádba, ellenkező előjellel, de letagadom, és egyszer csak nézem, és puf, kiukadt az öntött vas kád. Hát szóval én nem tudom, hogy milyen korszakban élünk. Na hát szakemberekkel tárgyaltam, lementem a gazdaboltba, 6 féle parafadugót kaptam a gazdaboltba. Ez viszont nagyon jó. Olyan választék van, ott kapsz mindent, még a gazdaboltra visszatérünk. És azt mondták, hogy közönséges dugót üssek be és szilózzam körül. Ugye, tehát vannak ilyen nemzeti ős anyagok. Ugye, régen volt az epokit, amivel mindent meg lehetett ragasztani, most van a purhab. Tehát 5 szögletű ablakot csinál a csávó, de 4 szögletesre kipurhabozza, mint hogyha Photoshop lenne, de lesz kis tapsot, ide nyugodtan tehetünk a purhabnak, ugye? Tehát van ez a csodálatos purhab, meg a ki lesz szilózva, ugye? Hónapokig isterien ment dugóval és szilikonnal, kislányom imádta. Úgyhogy ő akkor lett szomorú, mikor lett új fürdőkád. Tehát gyerekeknek jó egy kis építkezés, egy kis kalandozás, egy kis szabálytól való eltérés, ugye? Na, zárójelbe zárva. Kérem szépen, feltűnt, hogy, hát hogy mondjam, nem élünk nagy lábon, de azért zoktit tudunk lenni. És feltűnt, hogy a nagyságos asszony életem párja, de el akartam elhinni, hogy Lukasz zokniba van. Ugye, most vannak olyan zoknik, hogy lábujjat mintáz, meg nem tudom micsoda, és már mikor harmadszor látom lyukasba, mondom, édesem, mit csináljunk valamit? Vagy menjünk el a nemzeti fuszekli ellátóba, és vételezzünk onnan nemzeti fuszekliket, vagy nem tudom, streamfliket. Hát kiderült, hogy van egy veszkó csizmája, ami ezt kilukasztja. Na most kiderült, hogy van még 2 ilyen cipője. Na most kérem szépen, van nekem egy emberem. Én tőle csak ilyeneket hallottam. Megcsináljuk, beszerezzük, megoldjuk, és beszerzi, megcsinálja, és megoldja. Schuster és kulcsmásoló. Isteni Pali, elég sokféle kulcsot másoltattam nála, én még olyat nem tudtam vinni, amihez a nyers kulcsot 2 napon belül mondjuk be nem szerezte volna, mert olyan van, hogy nyers kulcsa esetleg nincs, és utána... Ez volt az első feladat, amit a kiváló Mr. Minites barátunk nem tudott megoldani. Nem mondtam Zsuzsinak, hogy vidd el, hogy ragasszon oda be valamit. Nem? Hát jártunk mi újságpapírral az orrunkba elég sokat annak idején, meg nem tudom micsoda. Nem lehet, azt mondja, mert lejön. És akkor mondtam, hogy melyik cipőkről van szó. Mondom, Zsuzsikám, menj el, és mire visszajössz, ezeket én kidobom. Tehát nem kell neked ebbe a virtuális gyilkosságba részt venned, én vállalom a vért, és utána iszunk egy kis adai bécspálinkát. Na kérem szépen, haladunk a lyukak vonalán. Hát fölbukkant lakókörnyezetünkben egy újabb lyuk. Feküdtem szokásomhoz híven rózsás kanapénkon, ami 100 éve rózsás, csak mindig más anyagok vannak rajta. Nagyanyám is ott hevert, mindenki ott hevert. Én is ott heverek, és kiderült, hogy van a kanapén egy lyuk. Na most ugye az a baj, hogy az anyag az annyiba került, mint Bahrein éves bevétele, tehát nem tudom, borzasztó összeg volt, de azt mondtam, hogy legalább ez jó lesz. Durván ki van lyukatva. Hát mondom, még a lábamnál, a sarkamnál, hát azt még elhiszem. De így középen, a párna alatt, ugye mert vannak ilyen kis háti párnák, amiből Borika csúszdát épít. Ugye? És ott, és ki van rágva? Jelzi nőm, lyuk van a kanapén. Mondom, kikönyököltem, miközben néztem Lendvai Ildikót a napkeltébe, vagy most már nem az, vannak helyette új undorványok, teljesen mindegy, tehát ezt a bakondit meglátom, akkor is beleharapok a kanapéba. Szóval újabb migránsok jönnek rendkívül veszélyesek, tényleg ezek a migránsok is áras fokozatosan, és tényleg ezek a migránsok nagyon tényleg veszélyesek, és még 8 kerítés, és minden, és minden. Ezt mondja reggeltől estig. Na nem érdekes, hát ez egy lyuk. Másnap egy ilyen nagyobb takarítás vette kezdetét, kanapé elhúzás, nem tudom micsoda, és hát egérnyomokra bukkantunk. Hát így konkrétan szomorú, száraz egérszar formájában.
Hát semmi kétség, ugye, alig zártuk le a nyest korszakunkat. A padláson olyan nyest vircsaft volt, hogy kézzetik, nem is kellett tévét néznem. Este lehújtam a szemem, és hallottam a balét. Gyerek megint nem írta meg a dolgozatot. Megint hazajött, anya nem hoztál nekem kaját. Miért nem etted meg ezt, nem tudom. És veszekednek, nyirvákolnak, énekelnek, tépik egymást. Olykor... Olykor felnőtt program nyest módra, tehát csak egyszerűen a zajokat kellett lehogy pillával kreatíve értelmezni, és ezért. Hát szóval, egér, eszkalálódnak az események. Először Teri higiéniai asszisztensünk látta, utána Borika, ez nem jó. Borikának a kedvenc állatai, kutya, macska, ló, ez eddig normális. Egérpatkány, és az összes rovar. Ilyeneket mond. Az összes rovar. Hát mondom, azért rovarja válogatja, nem? Hát azért van, amit kedvelünk, van, amit mérsékeltebben. Hát szóval, és utána már látta Zsuzsikám is. Hallottuk időnként neszeszni, motyogni. Tehát beállt az a helyzet, hogy lakik velünk valaki. Ugye? Egy lény. Van egy albérlőnk. De inkább társbérlőnek mondanám, mert ugye az albérlőt meg lehetett válogatni, a társbérlőt meg nem. Ugye hát nekem olyan fülem van. Egy vidéki ház, ami nem bérház, ugye, bár életem nagyobb részét bérházakban morzsoltam le, az más. Hát egy 10 emeletesbe beülsz a klozetra, az egyszerre Amerika hangja, Szabad Európa Rádió és a reggeli krónika. Tehát ott megtudsz mindent. Ott megtudsz mindent. Szóval... Oké, bírjuk az ajokat. Hát ugye, a hagyományos társadalomban is a férfiak feladata a vadászat. Nőm rám testálta ezt a feladatot. Na, levegyek a gazdaboltba, ami a polgármesterünké. Na, tudtam. Van azért egy pici különbség a fiúkhoz képest. Neki 20 évig előtte már gazdaboltja volt, nem is rossz, és utána lett polgármester, nem fordítva. Na elég az hozzá, levegyek, ott mindig mindent kapok, többek között egércsapdát is. Van ilyen kis pattanós egércsapda, otthon én nem tudtam beállítani, vissza kellett menni pótvizsgára, hogy oktassanak ki, és akkor erre lehet valami kis finom falatot szúrni. 3-at fölraktunk ebből a pattanósból, másnap fölkelünk, hát Chuck Norrisra vette a figurát, mindegyikből kiéve a kaja, és szétdobálva a 3, ez még játszott is ezekkel. Szóval teljes vereség, tehát tényleg olyan volt, mint hogyha Chuck Norris, vagy nem tudom, valamelyik ilyen szupersztár, vagy Van Damme, ott kész, minden szét volt dobálva. Hát mondom, hát lehet, hogy nem ízlett neki a kaj. Azt mondja, nőm, te hülye vagy. Jó. Na most akkor eszembe jutott gyerekkoromba, és az egy humánus megoldás, hogy dióval feltámasztunk cserepet, és azzal nem hal meg az egér. Vagy nem feltétlenül. Itt kinyifan, azt mondták. Plusz van egy másik, azt is vettünk, ami ragasztós. Na, elmentem a fogorvosomhoz. Hát mondom, egér. Azt mondja, ő is vett ilyen ragasztós egércsapdát. Azt mondja, hát élt még az ő kis egere, és fogta és alkohollal lemosta ezt a kis ragasztót, hajszárítóval megszárogatta, és a 3-as határhegyen egy vendéglő közelébe elengedte, hogy az egérre meglegyen, Úgyhogy én azt mondtam, hogy ezzel a ragacsossal egyelőre ne próbálkozz. Jó. Délután az a legjobb, még Borika nem jött haza, valahol csángálnak, vagy külön órán vannak, akkor lehet kicsit így ejtőzni. Hallom, hogy pak! Mondom. Ez a miénk. És akkor gondoltam, hogy biztos él is. Gondoltam, megrázogatom, de nem akartam zavarni. Hát mondom,
kimegyünk. De hát a sok olasz komcsi győzött. Na, zárójel, bezárva jó volt. Az újra van egyébként, Zsiguli. Hello. Alapgép 2 millió forint alatt? It's not bad. It's not bad. And for you it's not problem. You know, mert én nekem már 63 éves koromban, you know. Azért van egy kis akcentem, tudod, hogy itt maradtam magyarban, tudod. És ettől nekem az akcentem kicsit eltekeredett. Tehát én már Lada feliratú autóval nem szeretnék száguldozni, tudod. Tehát nem ezért haltak meg a srácok 56-ban. A Skodát is hogy ajánlották. Pedig az ráadásul háború előtti cég. Mentünk az M7-esen, és 1 kilométerenként állt egy Skoda, aminek fölforrt a hűtővíze. Isten volt. És a Skodásokat kicsit beszűkültek is tekintettük, elnézést kérek a jelenlévő esetleges Skodásoktól. Ezek ültek át aztán a Suzuki-ba. Tehát azokkal is vigyázni kell, de hát ez már messze vezetne. Írja fel Skoda Suzuki. A Kádár rendszer 3. alappillérét jelentette a 2 komponensű epokit. Ha véletlenül rendelkezem 1-2 példánnyal. Ki? Nem egy mai doboz, nem, hát ez adja az értékét. És nem az, ilyeneket semmilyen múzeum nem tesz el, csak ilyen elbebetegek, mint én. De, hát kérem szépen, nem igen létezett olyan műszaki probléma, amit az epokit segítségével ne lehetett volna megoldani. Leszaladt a szemaharison a drágó? Kézbe maradt a kilincs? Lejött a Trabant hengerfej pakolás? Túr be az epokitot, és prímán mozgott minden. Az epokittal tulajdonképpen megvalósult az alkémisták nagy vágya, ugye, az aranycsinálás, ugye? Swedenborg és Paracelsus most örülne. Kérem szépen, az Eisenachi Trabant Múzeumban őriznek egy Trabant bütykös tengelyt, ami teljes egészében epokitból készül. Ez a bölcsek köve. Ugye, a tulajnak nem volt ideje, hogy várjon 12 évet, amíg megjön az új főtengely a Trabantba, neki kellett menni a szőlőbe, ugye, termetölni, vagy a fődbe. Na kérem szépen, az epokit egyébként ez 2 komponensből állt, A és E komponens, tehát A mint elemér komponens, és E mint elemér komponens, és ezt kellett egy kis fémlapon, 2:1 arányban kicsumidázni, és ezzel a kis lapkával összekeverni, és hogyha a lapkát rajta hagytad a munkalapon, akkor onnan soha többet nem tudtad leszedni. Tehát a legtöbben egy ragasztásig jutottak el. Én a pillanatragasztóval vagyok, nektek nem ragad össze az ujjatok, mindig van. Utána nem megyek pisálni, még rosszabb. Rettenetes, múltkor becsípős paprikáztam, és ahogy így idősödik az ember, olyan kis kamara jeleneteket tud előadni. Egyszerre náthás voltam, kifújtam az orrom, megtöröltem a szemem, majd kimentem brunnyantani, és egy napig minden nyálkahártyám vérzett, még azon, hogy senget nem töröltem, talán csak papírral, de hát szóval ezekkel a dolgokkal vigyázni kell. Na kedveseim, a 4. alappillér, legalábbis az én szubjektív történelmi alapvetésem szerint, volt pedig a vietnámi balzsam. Ebből rendelkezem egy eredeti papíros példánnyal is. Gyakorlatilag fellelhetetlen. Tavaly hívtak a British Museumból. Mondtam no. Az embernek legyen tartása. Hát ilyen szépen ez egy ilyen kiváló, ha szét tudja szedni bele, szimatolhat. Ez egy ilyen kámfor alapú kenőcs volt, amely nemes egyszerűséggel a zsidó-keresztény kultúrkörben akkoriban ismeretes valamennyi betegség gyógyítását magára vállalta, a tripper és a harácshülyedés kivételére. Volt hozzá egy Vietnámba fogalmazott magyar nyelvű használati utasítás, amely tulajdonképpen a Magyar Petrányi Belgyógyászat Alapvonalai című tankönyv tartalomjegyzékével volt egyenes. Talán nem véletlen, mi áttanulmányoztuk ezt a Leiter Jakabokkal és Herz Szalámikkal gazdagot dúsított használati utasítást. És hát gondoljanak arra, hogy lehettünk ilyen 12-13 éves forma kamasz gyerekek. Édesanyák kedvéért mondom, változik a világ, de egy dolog változatlan. Egy ilyenkori kamasz srác a nap 24 órájában csak a pillára gondol.
nevezhetjük ezt kertecskének, vagy körül lehet ezt írni, vagy mondhatjuk pusziketnek, ugye? Anyukám úgy hívta a f***omat, Péterke. Hát mondom, örülök neki. Na nem érdekes. Tehát eljárnak ezek a gyerekek iskolába, meg kézilabdáznak, megírják a leckét, ott rohadnak a napközibe, fociznak. De itt hátul. Csak az van. Az álmokban meg pláne. Tehát ezért merem a 24 órát mondani, hogy ebbe a kis kertecskébe, vagy ennek közelébe, ugyanis mi módon lehetne bejutni. Nem véletlen tehát, hogy ennek a használati utasításnak az áttadulmányozásakor egy mondat különösen szívünkhöz közel állónak tűnt. Ez a mondat úgy hangzik. Munkásőr ismerőseink matematikai értelemben, tudjuk, kik voltak a munkásőrök, azok olyan munkások voltak, akik a többi munkást védték saját maguk ellen, hogy nehogy megint 2 kilós kenyérrel a hónuk alatt visszalőjenek az oroszoknak, ugye? Hát nem örvendett ez túlzott népszerűségnek. Na elég az hozzá, hogy ez egy szellemes ember volt, Sándor bácsi, aki a ház lakóit a maga sajátos módján elnevezte. Tehát a másodikon lakott például egy asszonyka, akinek a férje kamionos volt, ami akkor egy nagyon irigyelt dolog volt, sokat járt külföldre, hozott ezt-azt, seftelt. De amíg nem volt otthon, hát addig az asszonykát többen is látogatták, nem teljesen önzetlenül, és őt Sándor bácsi úgy hívta, hogy a szarvassá változott fiú. Na most gondolják meg, hogy ebben az egy mondatban micsoda ismeret halmaz jelenik meg. Megjelenik a felszarvazni, ugye? Akkor rögtön kicsit a mitológiára rágyúrtunk, ugye? Csodaszarvas, ménrót, és a többi, és a többi. Ugye annyira nem mindegy, hogy hogyan tanítunk. Ő a ház egyéb lakóit is elnevezte. Volt például a harmadikon egy szintén munkássőr kolléga, és érdekes ez az önirónia a részéről, őt úgy hívta, hogy a szürke állomány. Ez óriási dolog volt, mert ő tulajdonképpen átugrotta a saját árnyékát, lehet, hogy csak ilyen kényszermunkásőr volt, vagy belülről bomlasztotta a munkásőrséget, ezt nem lehet pontosan tudni, de ez is nem túl frappás volt, és akkor a harmadikon lakott Finta bácsi, őt úgy hívta, hogy Ámor, mert ő meg nyilas volt. Na most, lehet tapsolni, köszönjük szépen. Na elég az hozzá, csak azt akarom mondani, hogy Sándor bácsival eltöltöttünk egy negyed órát, és már benne voltunk a történelem legközepibe. Mert akkor elmondta, kik voltak azok a nyilasok, elmondta a házba, kik voltak még nyilasok. Szóval nagyon szépen tájékozottunk ugye ebben a tárgyban is. Na, hát visszatérve a szürke állományhoz, ugye egy retteltes élményem volt, amikor hetedikbe tanultuk az agyat. És az agynak az egyik része a szürke állomány, és bejött Vera néni. Hát nem részletezném, óra alatt spanglizott. Kinyitotta az ablakot, oda spanglizott, ki erreket hangja volt, sárga krepköpenye volt, az kibontotta, és alatta akkora légzsákok tartózkodtak, amekkorát én Dolly Buster felbukkanásáig nem is láttam, akinek ismeretesen le kellett venni a melléből. Na, zárójelben ugye hála a cseh-sör tradíciónak, annak idején ugye a szoptatós édesanyáknak Magyarországon is adtak nektársört, ugye, mert a malátának, illetve a komlónak, hát a tejfakasztó tulajdonságai közismertek. Na, ismét egy kis ismeretet bele csippentettem, hogy ezt is tudják, ugye, drága apám mondta, mindig Csehországban mindenki vagy dada, vagy trombitás. Ennek a történelmi háttere, ezek a monarchiára visszanyúló információk, hogy az úri családok cseh szoptatós dadákat hívtak. Ugye, akik hozták a saját gyereküket, és még azt a 2-3 ilyen sápat hülye gyereket is elszoptatták, akik voltak mondjuk egy ilyen arisztokrata, vagy fél arisztokrata családba. Egy, kettő, ugye, ahogy a cseh újhullámos filmekből ismerjük, ugye, hát alig van olyan régi cseh film, ahol valami kis részfúvózás ne lenne, az osztrák-magyar monarchiában az összes fúvós és fúvózenekar, azok mind csehek voltak. Egyébként a monarchia vezérlési nyelve, na, hogy megint egy ilyen kis ismeretet elmeséljek, az német volt, és azt tudjuk, hogy csak a magyar válaszol igekötővel. Hogy megértette? Meg. Mondta az őrmester Verstanden, és akkor egy csoport azott a fer. Ezek voltak, ugye, kis tapsot nyugodtan tehetünk, ugye, ezek voltak
ezek voltak a magyarok. Na kérem tisztelettel, hát Vera néni kigombolta a sárga krep köpenyét, és hát ott már a biológia óra teljesen egy irányba ment. A rettenetes tömlők, csak így tudok fogalmazni, ezeknek a metartóipar nem tudott megfelelni, tehát a vékony válpánt révén Vera nénire iszonyú súly nehezedett, úgyhogy akkor ő kialakított egy ilyen kis gesztust, hogy egyet szippantott, majd egy rutinos mozdulattal egy picit így megemelte a melltartóját, akkor Mohikán, aki 17 éves volt, már nem is lett volna iskola köteles, róla gyakran szoktam mesélni, akkor ő már recsintett, és hogyha Vera néni felült a tanári asztalra, akkor mindenki. Tehát ez kell. Na most ugye egyáltalában miért van az, hogy én erre emlékszem rendkívül élesen, mintha ma történt volna, és az, hogy Bibécske, meg Porzó, meg találkoznak, meg nem tudom, hát arra valahogy ugye kevésbé. Tehát ez a lényeg, hogy a gyakorlat az mindig érdekesebb és elementárisabb. Az volt a jó a Karikás Frigyes, felsődösori Karikás Frigyes állami általános iskolába, hogy ez egy ilyen origóponton feküdt, mint Kuba. Tehát itt voltak ilyen Andrássy úti úri gyerekek, voltak Király utcai zsidófiúk, voltak görögök, voltak ilyen betelepített szuterénban lakó, ilyen házmester funkciókat viselő szülőkkel rendelkező vidék. Hát volt olyan osztálytársam, aki Pest közepén tájszólásban beszélt. Hát szegényt, hogy mit röhögték. Rögtön megkérdeztük, hogy mi volt apád. Azt mondja, hát fődjei voltak, az mi volt? Hát volt még 20 tehén, 10 ló, azt mi volt, elvették. Azt mit csinál, apa? Hát följött vizezetéket ásni. Na hát ez a történelem. Hát ezek az órán nem hangzottak el. Ugye? És akkor én udvaroltam Terének, aki balettozott, az is nagyon érdekes volt, járt a balettintézetbe, ami tőlük nem volt messze, ugye Andrássy út ment a föld alattival, és a vitrínben volt egy ezüst cigarettatárca, ami szét volt lőve. És azt úgy mindig megnéztük. És akkor mi volt? Hát akkor Donkanyarnál volt a papa. Igen, rálőttek, ez mentette meg az életét. Ugye most már voltunk a munkásőrségnél, voltunk a szarvassá változott fiúnál, elmegyünk a Donkanyarba, megnézzük a kuláktalanítást, ugye. Hát ezek forintos élmények, amelyeket ugye mással helyettesíteni, vagy pótolni nem igen lehet. Aztán ugye az ember... Azzal is, hát ugye anyám például mindig szerette volna, ha nem Mohikánnal barátkozom, hanem Langeltár Gyurival, aki szintén csatos hajat visel, de ő nem járt ilyen rosszul, vagy érdekesen, vagy egzotikusan, vagy fogalmazunk úgy, hogy másként, szóval nem lett buzi. És, de vele operába kellett járni. Langeltár olyan stréber volt, hogy úgy írt, hogy minden betű alja egyenes volt, mert vonazó mellett írt. Langenthallal operába kellett járni, ilyen fehér térzokniba rettenetes volt, és ha fölmentünk, akkor Langenthall összerakta a villanyvasutat, ez nagy dolog volt, hogy volt villanyvasútja, de amiután azt összeraktad, az ment körbe-körbe. Hát ez 10 perc alatt ezt a témát feldolgoztok, míg Mohikán az apjától kapott írógépen sokszorosított erotikus novellákat. Hogy és akkor... Hú, hát bizonyos lapok már nem nyíltak, mert sokan olvasták, hogy így fogalmazzunk. Hát szóval el lehet dönteni, ugye ezek is tapasztalások. Szóval jó volt Langeltárral is, de egy fokkal jobb volt Mohikánnal. Akkor volt 6 gyerek, akiket úgy hívtak az intézetisek. Ők nem csak alkalmanként jártak mackó ruhába, bár én soha nem jártam, tehát azt mondta apám, hogy az azért mindennek az alja. Ugyanakkor volt olyan osztálytársunk, aki vasalt szürke pantalóba járt és fehér ingbe. Minden nap. Ezek az intézetisek, ezek mindig mackóban jártak, és Szlovák Feri epilepsziás volt. De nekünk ez egy olyan köznapi dolog volt, hogy ő néha így összeesett, akkor fogtuk a hátitáskát a feje alá tettük, benyomtuk a témona azóta a foga közé, és vártunk. Na most később azért tudtuk ezeket a rohamokat időzíteni, tehát én bonyolultabb dolgozatok alkalmával, azért Szlovák Feri bedobta magát, és akkor emlékszem, a Robi haverom odaszólt neki, hogy még egy kis nyálat, Szlovi. Még egy kis nyálat, hogy a tanárnak, ugye bár ez hiteles legyen, és mit hoz a sors?
Párizsba pár évvel ezelőtt összeesett előttem egy ilyen epilepsziás az utcán. És rögtön az ő táskáját a fejre tettem, levettem a derékszíjamat, és puf, betoltam a szájába. De olyan, ahogy a költő mondja, a kétszer kettő józansága hult rám. Tehát ezt automatikusan cselekedtem, és akkor jöttek a mentők, és mondták, hogy milyen klassz csávó vagyok. Hát a Trianont már nem hoztam nekik szóba. Úgyhogy maradjunk annyiban. Na, Polgár Sanyit akarom megemlíteni, aki egy iszonyú vékony gyerek volt, teljesen szápadtás, szintén szuterén, vagy én nem tudom, pincé, nem tudom, hol laktak. Rettenetes volt, ellenben isteni magasugró volt. Irtó nagy klotgatyája volt, tehát ilyen dinamó klotgatyája volt, és most is előttem van a kép, hogy a tavaszi szél így belekap Polgár Sanyi klotgatyájába, és átviszi a 2-10-et, vagy nem tudom, sőt, átrepül a kőfalon, a szomszéd házba. Ugye ez nem volt így, de ha kicsit iszogatunk, akkor ezt így szoktuk mesélni, hogy hogyan tűnt el Polgár Sanyi a másik oldalon, ugye? De mondok durvábbat, mondjuk a szegénységnek ezt a fokát, amikor Kollányi Karcsi barátomtól kérdezte, ez még alsóba volt az osztályfőnök, hogy miért nem volt iskolába, és azt mondta, hogy kimosták a nadrágját. És mi röhögtünk. És olyan körülmények között, tehát nagyon senki nem ült Kollányi mellé, állati büdös volt, és 7 gyerek volt, amiből a kisebbek azok mesztelenül szaladgáltak a lakásban, nem tudom, a 12 fokban. Szóval retteltes különbségek voltak. Ja, hát és Heiser TV, a későbbi híres ékorongos, neki már 7. se volt egyenső foga se, hanem kivehető volt. Tehát ő elől ült, és ha úgy érezte, hogy az óra kicsit laposodik, akkor csak egy hátranézett, kivette a fogát, és már röhögött mindenki, mint az elmebeteg. Úgyhogy így hallottunk a jégkorongéletről is, a sport kegyetlenségéről. Hát azért lássák be, nem, hogy 13 éves gyerekek között nem sokan rendelkeznek kivehető fogsorral. Tehát ezt mondjuk ebben a formában mindenképpen meg kell becsülni. Na, bőrhaj volt a tornatanárunk, hát akiről sok baromság forog közkézen. Azért volt bőrhaj, mert ilyen jelzett haja volt, a háborúba kihullott a haja a rohamsisaktól. Tehát megint donkanyar, háború, szarvassá változott. Tehát így szépen össze lehetett. Például volt egy osztálytársam, apjával laktak, és minden szobában csak ruhák voltak. És le volt redőnyözve. És miért? Mert a mama elment Amerikába. És akkor láttam, ez azért csak jobb, az embernek van mamája. Ugye, ezek ott a papa, a WC-be volt egy kis esztergapadja, magára húzta, kérdeztem Stancit, mit csinál a fater, azt mondja, gyújtózik. Ez azt jelentette, hogy akkor már nyugaton eldobásra szánt, és ma már nálunk ismét eldobható, öngyújtót megfúrta, kempinggázzal föltöltötte, kapott egy stiftet, és olyan volt, mint a jó. Papa így gyújtózott. Hát ez is nagyon érdekes volt. Ugye Mohikán papája kasszafúró volt, de hát azt már sokszor elmesélte. Úgyhogy ezek mind nagyon érdekes professziók voltak. Na, a következő történt, hogy bőrhaj időnként az öltözőben, ahol hát rettenetes kandesszag, lábszag, húgyszag, szarszag és izzadságszag uralkodott, bőrhaj időnként elordította magát, hogy riadó, ami azt jelentette, hogy bárki bármit csinált, abba a pozícióba állva kellett maradni. És volt egy kedves barátom, Gábor, aki előtte bársonyzakóba járt, nem járt köpenybe, és keresztül tudta vinni. Fölállt, begombolta bársonyzakó, hát ez felfoghatatlan volt. És ő egy Jonathan almát szépen fényesített előttem el egy olyan 8 percig, és pont a riadó szózott. Vérbóséget okoz. Hát mondtuk egy kis célzott lokális vérbőségnek, alkalomattán nem lehet akadálya, de hát darab ideig még várni kellett, amíg mindenhez megszületődött az alkalom. Természetesen mi már nagyon akartunk a gyakorlat mezeire lépni. A marxisták is azt mondták, az elmélet próbaköve a gyakorlat. Nekünk már elegünk volt a fejben szásból, mert abban verhetetlenek voltunk, és számunkra ugye nem álltak rendelkezésre
olyan széleskörű apparátusok, mint ma, ugye? Tehát a munkatársaim például beütöttek egy oldalcsapás gázálarcban. Ezt nem azért mesélem, hogy disznolkodjunk, hanem hogy mennyire kibővült a szakma. Tehát ez egy hobbi kör, hogy te orosszal, igen, benhagyod a szénbetétet. Ki mire esküszik? Szóval nekünk ilyen nem volt. Tehát volt a Dr. Hirschler Imre a Nők Védelmében című hézakpótló műve, ami a szülők kombinált szekrényébe a Világjárók sorozat mögé volt bedugva, pehesebb esetben a Világjárók sorozat nejlonnal letakarva a porosodás ellen, és a szexuális perverziónál már nem nyíltak a lapok. Hát most mondhatnám azt, hogy mert generációk recsintettek rá, de fogalmazhatunk úgy is, hogy nagyon sokan olvasták, ugye? Tehát ez így talán közelebb van a valósághoz. Na most volt aztán a Női test képekben című szovjet enciklopédia, az már nem volt rossz, amit később a középiskolában a könyvtárunk őre, Jobbágy Károly tanár úr így mutogatott a fiatal lányok. Na elég az hozzá, majd pedig jött mindenhez a Helga című felvilágosító film Nyugat-Németországból. És ott az történt, hogy hát úgy meséltek, mesketéltek, volt egy kis entyem-pentyem, tyütyütyü, de mire egy laukon csoport kialakult volna, addigra megjelent egy vasalt fehér köpenyt viselő aranykeretes szemüvegben pompázó doki, és elmondta, hogy hogy kell azt tenni elméletileg. Hát nekünk ez kevés volt, ugye? Ezt talán nem kell mondanom. Dőri Tibi barátommal azért néztük meg a Kakoyanisnak az Elektra című filmjét, mert ott Elektra félmeztelenül jelenik meg. Ugye? Akkor már Mohikán recsintett rég az utolsó sorban. Csodálatos volt. Ugye azért is érdekes, mert a Tinódi moziban ott páholyok voltak. És ott lehetett live show-t nézni. Amit aztán 30 év múlva csak New Yorkban láttam, tudod? És mindehhez mehettél mozibérlettel, ugye rá volt írva, számunkra az összes művészetek közül a legfontosabb a film, Lenin, 1 forint 50 fillérért támogatott jegy, és akkor megnéztük a filmet, és aztán inkább hátrafele kuksiztunk, ahol érdekes csoportosulások alakultak ki a páholyban. De elmentünk a végsőkig, mi a harmadik emeleten laktunk, és hogyha a Lichthofon, az Ogenante világító udvaron, náluk úgy volt, hogy az egyik oldalon volt a fürdőszobaablak, a másik oldalon a konyhaablak, ha keresztbe áttettél egy vasalódeszkát, akkor ki tudtál menni, mert Errol Flynn a héttenger ördögében, és le tudtál pillantani a második emeletre, mert ott a konyhába egy ülő fürdőkádban Ciberéné mosta a melleit. Amikor hátradobta, akkor az érdeklődésünk azért csökkent, és nem gyakran idézek magamtól, csak kétségbeesésben, ugye, de akkor adtam ki híres jelszavaim egyikét, hogy a nagy mell kétélű fegyver, ugye, mert amíg a push-up összetartja, még rendben van, tudod, de aztán későbbi rögös pályafutásod során, mikor olyanokba nyúlsz bele, hogy a karfiolt így a hónajból kell felszedni, ugye, az már nem annyira attraktív, és a nudistra strand kétélűségéről nem is beszélnék, amely 80 éves nénik spárgáznak gyertyállásra, szóval... Szóval akkor tényleg közel kerülsz ahhoz, hogy a műfajtól elmegy a kedved. Volt még egy alternatív hobby, amikor parancsnokom és gyakorlati vezető Mohikán odaszólt nekem a Hunyadi téren, és ez egy nagy bizalomnak volt a jele. Azt mondja, kis Fabri, jössz gájerolni? Izex mozogsz, ficerex, ne is gyere! Gájerolni, ez régi pesti kifejezés, kukkolni. És akkor szélmentünk a Gellért hegyre, ahol különösen ilyen időben virágzott a szerelem, én soha nem láttam semmit, tehát elestem, eltéptem a nadrágomat, tehát mint a kismacska, így lógtam az eres szélén, hogy hát megyünk-e még ilyen érdekes szexuális sétát. Na hát ebben csak úgy körülbelül próbáltam a helyzetet jellemezni. Na kérem szépen, darabidő múltán egy nem sokat ígérő januári délelőttön, a már apostrofált Dőri Tibi barátommal kiléptünk délelőtt 10:30-kor a Mátra filmszínházból, ahol is 27-szer tekintettük meg Jean-Paul Belmondo és Claudia Cardinale főszereplésével a Kártucs című filmet, amelynek ilyeténfajta ejtéséhez én most már csak ragaszkodni fogok arra a pár évre, ami nekem még hátra van. Jól lehet, később 2 évet töltöttem a francia intézetben. Alliance Française. Itt 2 dolgot nem sikerült elsajátítani.
a francia nyelv nyelvtani rendszere, système du grammaire. A másik annak szókincse, vocabulaire. Utólag elemezni voltam kénytelen, hogy vajon mi lehetett ennek az oka. Az egyik valószínűleg az, hogy azért, hogy a napom ne legyen kettévágva, egy reggel 8 órai tanfolyamra iratkoztam be. Hát fonnyadt porhővelyemet még csak-csak oda küzdöttem 8 órára a területre, de 10 óráig az én fejemben vattapamatok tartózkodnak, tehát semmi esély nem volt arra, hogy a Winchester katedrálba bármi behatol. A másik, hogy nagy szeretettel néztük Louis de Funès filmjeit, kitüntetetten a Fantomas sorozat epizódjait, amelyben ő Zsűv felügyelőt alakította, és amikor Fantoma, elrepült a cápaórus Citroenen. Ezt próbált feldolgozni agyilag. Érted, tudom nektek a Star Wars, meg Matrix, meg izé, de az, hogy a cápaórus Citroenből kinyílik a szárny, és Fantoma elrepül, mi azt hittük, hogy meghasad a megbolt, vagy a mozi teteje, vagy bármi, és akkor Zsűv ledobta a kalapját, a kalapon ilyen kanásztáncot rejtett, hogy Fantoma! Én ebből azt szűrtem le magamnak, hogy a francia nyelv leglényegesebb eleme, hogy az ember sokat és sűrűn harákolj. Úgyhogy az első órán felszólított a francia tanárnő, mire mondtam, hogy Na így egy fél órát elbeszélgettünk, és a tanárnőben az a kép alakult ki, és nem alaptalanul, hogy itt tulajdonképpen személyemben egy francia fiatalemberről van szó, aki valamilyen téves kódolás folytán Budapestre diszidált, és itt a magyar közegben ugye egy kicsit megromlott a franciasága, és ezt kívánja most ugye felfrissíteni egy kezdő francia nyelvtanfolyam keretében. Haladtunk előre a körúton, 10:30 volt, joggal éreztük úgy, hogy az iskolában már csak adminisztrációs zavarokat keltenék. Ugye? Mert vagy be se menj, vagy maradj ott egész nap. Ugye? De délbe bemenni ilyen, az nem jó. Ugye, hogy mondjak egy analógiát, módosabb gyerekeknél volt ilyen dobozos mokka cukor. Na most, hogyha a felső sorból hiányzott egy negyed, és azt leloptad félre, akkor a nagymuter megölt. De a nagymuter mélységi látása korán sem volt olyan jó, ezért egy teljes sort kellett ellopni, és egy sorra lejjebb előállítani a háromnegyedes status quo antét, hozzátéve, hogy az én nagyapám, Tatyi nagyapám az első világháborúban mélységi felderítő volt, és mindig elmondta nekünk, hogy a mélységi felderítéshez 4 dolog kell. Egy jó távcső, egy jó térkép, egy jó iránytű, és egy faszi, aki megmondja, hogy hova picsába kell menni. Na ez volt a mélységi felderítés. Egyébként, hogy apvai nagyapámat is ide fűzzem, az ő idejükben az intelligens cukorlopás sokkal nehezebb volt, mert akkor még süvegcukor volt. És volt egy nyughatatlan nagybátyám, Pali bácsi, a kerékpár meghajtású kapálógép feltalálója. Akkor még rövid nadrágba kellett járni, és nagy hidegbe fekete harisnya, és ha az kilukadt, azt ő tussal befestette. Ma azt mondanák rá, hogy emós, nem? Tehát, hogy egy kicsit alternatív. Na most ő éjszaka rosszul aludt, és egyébként is állandóan azt hitte, hogy éhen fog halni. Ő éjszaka kiosont a konyhába, ott volt a 12 cukorsüveg, origámi művészeket megszégyenítő leleménnyel kicsempészte ezeket a celofánból, drótot izzított a tűzhelyen, mindegyikből levágott 1 centit, súlyban felmérte, tinta ceruzával előrajzolta, majd visszarakta a celofánt, és lefele ott volt 12 darab látszólag érintetlen, azonos magasságú súlyvácik. Ha kicsit hosszan mondtam el, ezzel akartam illusztrálni, hogy 10:30-kor már nem kell bemenni az iskolába. Na, és akkor
haladtunk tovább a körúton, és betértünk a Szófia utca és a körút sarkán ma is meglévő patikába. Gyakran jártunk oda. A patikákat a kommunizmus valamilyen hibaszázaléka folytán nem sikerült kisbaltával apró darabokra szétverni, mint mindent ezen a hazában. Megmaradt a gyönyörű bútorzat, középen American Heating folyton égő kokszkályha, kis sarokban tonettasztal három székkel, kancsóban párálló víz, metszett poharak. Na mi oda behatoltunk, és grátiszett frankó elfogyasztottunk 6-8 pohár vizet. Senki nem foglalkozott velünk, néha így a homlokunkhoz kaptunk, hogy valami bajunk lenne, de nem foglalkozott. Ha valami tanár bejött, akkor mondtuk, hogy a Tibi beteg, és kísérjük haza, és most mondták, milyen rendesek vagyunk, de nem jöttek be a tanárok, mert ez már kicsit messze volt. Tulajdonképpen kávéházi életet éltünk, ugye, ahogy a bécsi mondás tartja, mi a jó a kávéházban, az ember nincs a családja körében, és még sincs szabad levegő. Tehát ezt csináltuk mi, és néztük a körúton az embereket. Régi ilyen húzogatós pénztárgép volt, az volt a ráírva, hogy National, ugye azt nem tudtuk, hogy az National, és amikor csöngetett, akkor a fiók neki ütközött a direktrisz hasának, mi még ezt is erotikusnak találtuk. Tehát ez is érdekes volt. Na most volt a patikázásnak egy másik folyamánya, hogy kicsit ott szipákoltunk. Tehát ott érdekes illatok voltak. Lehetséges, hogy ekkor kezdődött psychedelic korszak. Amit egyébként a hófehérke fokrémmel kezdtünk, amiből egy filtubussal is bedobtunk. A hófehérke fokrém az a gipsznek és az eperlekvárnak volt egy ilyen pikás elegye, ami egyébként fogtisztításra szigorúan alkalmatlan. Utána előre léptünk, és jött az úttörő dekorációs szakkör, ahol relatíve bőségbe kaptunk technokor rapidot, amiről nem tudtuk, hogy annak ilyen érdekes pupillatágító oldala is van, vagy ilyen érdekes hatásai is vannak. Tulajdonképpen ösztönös marxisták voltunk, ugye, nem tudtuk, de tettük, és akkor egy fél tubussal így benyomtunk, és attól már olyan elég vidám hangulatban ragasztottuk a fekete fotokartonokra a szovjet híradóból kivágott Gagarin képeket. Volt egy másik vonatkozása is a Technokor Rapidnak, hogy száraz állapotban isteni műpuckot lehetett belőle csinálni. Tehát az egyik volt a kis zseblámpakörte, az is érdekes volt, de ilyen szárazból jó étvágyt kívánok, ilyen műpuckot lehetett betenni, úgyhogy egyszer az egész osztály bepuckozta magát, és bejött Fóka Pétyó drága fizika tanárnak, és mondta, jesszusom, kitört az influenza járva. Ahogy tetszik mondani a drága tanár úrnak, mi fáradnánk is haza. Na most, itt a patikában végre sikerült szárba szökkentenünk régi vágyunkat, és 10 forintért vásároltunk 4 tégely vietnámi balzsamot. Ez csak is kizárólag annak volt köszönhető, hogy előző nap Mohikán nem volt kint a Hunyadi téren. Mohikánnal a Snur nevű szerencsejátékat kellett folytatni, amikor pénzeket kellett dobni a falhoz, aki a legközelebb volt, az rázta az elsőt, és így tovább, de Mohikán olyan volt, mint az IMF, tehát ha vesztettél, nem volt probléma, ha nyertél, akkor Mohikán közölte, hogy nyerőben nincs elmenés, ő nem azt mondta, hogy vegyél még fel egy pici kölcsönt, és maradj infúzión, hanem megvert. Úgyhogy gyakorlatilag mi minden egyes nurparti után ugyan sokat okosodtunk, de ruppótlanul távoztunk a hőnyedítéről. Előző nap Mohikán nem volt szolgálatban, ezért közösen volt 10 forintunk, úgyhogy ebből tudtunk venni 4 tégely vietnámi balsamot. Na, ballaktunk aztán tovább, a csarnok oldalában volt egy trafik. Ott dolgozott Mazalán bácsi, első világháborús hadirokkant volt, és akkor még lehetett zacskóba szára venni cigit. És mindig így belefújt a papírzacskóba, mindig vajas zsömlét evett, ezt nem tudom, hogy a csába csinálta, pedig mentünk több napszakban. És most úgy gondoltuk, hogy a nagy eseményre való tekintettel vásárolunk egy egész doboz cigarettát, de az egész doboz cigaretta az csak a sport lehetett, mert az 240 volt. Ez ilyen feleméretű cigaretta volt, tehát gyakorlatilag ilyen csomagolt deck vagy rigó. Egyébként érzik a rendszer mély romlottságát és Jánusz arcúságát, hogy egy ilyen súlyosan egészségkárosító készítmény, mint a cigaretta, sport névvel illet. Annyi igazság volt a dologban, hogy ebből valamit kiszippantani, az valóban sport volt, de nekünk itt nem
nikotin bevételre volt szükségünk, ugye sokkal inkább a gesztusoktól reméltünk valami fajta bátorságot mindahhoz, ami előttünk állt, nevezetesen a célzott lokális vérbőség. Na, az imént vázolt asszeszoárokkal felvérteződve, felballagtunk Dőri Tibiék Hunyadi tére egy harmadik emelet 24 per Béla alatti bérleményébe. A szülők nem voltak otthon, de nyomukat viselte a lakás minden szeglete. Tibi bácsi valamikor csendőr volt, akkor a keze volt, mint egy péklapát, de akkoriban a történelem forgószele, hogyhogy nem, éppen a filatorigáti tüzéptelepre helyezte, ahol ő mint zsákoló tevékenykedett. Este hullafáradtan hazajött, és bármi történt, mind a három fiát végig pofozta. Azt mondta, nekem nincs arra időm, hogy este már vizsgáljam, hogy ti ilyen biztonságot csináltatok, valamit biztos, és akkor láttam, hogy pofoz egy profit. Tehát ő nem lenged, hanem ha csak a tenyerét rá ejtette a fiaira, az már egy könnyebb magyarázkodás volt, ugye? Tehát a kezét úgy hussantotta végig, amikor a Dunaparton ugye kacsakővel próbálunk kinyitkázni, így trrrr, mint a gépfegyver, és ami ott voltunk, kaptunk mi is. És mondtuk, hogy Tibi bácsi üsse a sajátjait, neked se árt, neked se árt! Borzalmas volt. Na most Tibi bácsi